Látod, hogy gyerekeiddel? Nem fog menni, mert én nem engedem. De miért De nem? a víz. Jó, aláírom. No. Nem. Mit áttalálva? Felvetted a családját, Ki volt állj ki, te? Én vettem át. Tartsd őt! Így van. Kiválasztottam. Házat adtam neked. Felépítettem neked a házat, te meg egy kunyhóba laktad. Egy Miért nem örülsz neki? Így van. Minden Kunyhóba kell. laktam. Házat adtam neked. 3 szép lányomot adtam neked. Meg a feleségemet. laktam. Nem köszönöm. Egy kunyhóba laktál, és összeszed össze a két kezed. Kunyhóba laktam? Janka, Gyere, várjál. légy szíves, ne fogdossál, mert kifogsz. De összeszedted ezt a feleséget veled magad. Kunyhóba laktam? Igen. Akkor. Úgy hallják? Nem deszkával volt beszélve az ablakot. Anyám házát? Anyámnak a házát? Igen. És kiadott Nem teszed össze a két kezed. Sonkákat, húsokat, Ja. pénzeket, tízezreket, Lehet. húszezreket. Morel? Lehet sonkát venni, a pöcsáig vittél. Ne basztad. Basztam. Ennyi. Hagyjál már nekem békét. Na, menjél, mert ezt kapom. Kitűntél. Kapok. Menjél szépen. Kitűntél. Azért sem. Menjél szépen. Lássam. De nem, nem Hát akarok. milyen most lát? Megcipelzem, mert ne Nem felejtem. tudod. Anyám, hallj meg, amit beszélek És vele. megdalogom a halat. Hallottok? Olyan feleség ki van. Megcipelzem, mert ne felejtem. Hát, mint papa. Nem Azt baj. mondom, olyan szép gyermeke, 3 gyermeke van. Látom meg. Olyan házat hagytam neked. És képzeld el. Nekem jó, menj papusba járok. Tudod mennyi van? Most Michael, neked a mondom. házam. 8 millió forint volt az a ház. Ott van édesem. Nyolc. Nem tesz össze magát, a 29 Megugrász? éves akik vesz. Tisztaukat Nem tesz össze a két. Megugra, elfelejtem. Megékeljünk. Hát minek jön? Bottal töröm el a Most láb. arról nem tehet. Ja, Istenem, nem megyek. Gondoltam. Ütöttem. Jó, te. Nem kellett, hogy kurva legyünk. Ne basszunk. Én tudom. Azért elmondám az élet. És képzeld el. Ting! És most milyen ember... Ismered Tinget? 2 év van. Nem a ismerem. gyerekét nem. Nem. Egy Nem autó. fogja látni, tudod mi? Ne hány képet, de fél te. Én nem engedek. Ismered Tinget. Tinget? Neked szólok. Hónap. Neked 3 gyerek. 2 év alatt nem neked gyereket. Jó, tetted. Ja. Csak viszek valamit. Ne itt van 5 forint. Elvettél tőle. Csak viszek a pulyámnak valamit. Te meg beköltöttél a kunyhóban, Hoppá, nek. ez a kunyhó. Nekem van házam, te. Seggfejben együtt. Anyámnak ház ott van, ami az enyém. Az kunyhó. Még 12-es házas kunyhó. Az enyémhez képest. Tényleg. 12-es ház repül. Hagyd összeálltok ezt minden. Az kunyhó. Én nem értem meg. Az kunyhó, te seggfej. Hallod? Akik itt vannak, kint. Ki? Hallják, rugdossanak vágjanak téged, te. Tinget ismered? Ismered Tinget? Nem. Vigyázz magad. Mert te, jöttek rendőrök, Kisvárdonyra. Haló? Én 2 napig le voltam tartóztatva. Mert ide nem jöttek Kisvárdonyra. 3 csomag rásra egyet. Nem érdekel. Esküszöm neked, hogy nem érdekel. A házam Nem kell, van. hagyjuk. A házam van a kortyám, mocsor. Megérted, ezt meg nem megtenni. Mi feszélysz? Mert ez kapó. Ne ülj le. Nem az, ilyen mocsok szemét lát, akkor miért nem értem? Nem jöhetnek be. Ilyen mocsok szemét lát, én nem értem meg.